Ma a délvidéki földi kutyát fogjuk bemutatni, aki egy teljesen talajlakó faj, és ehhez alkalmazkodott. Az egész életét a föld alatt tölti. Ő most nem lát minket, bár a fényt érzékeli. Ez egy ritka pillanat, amikor fönt van, és már is elkezdett ásni. Erre jó oka van. A ragadozók, például ez az egerészszörv, ami ezt a tollat itt elejtette. Neki nagyon kevés ideje van arra, hogy eltűnjön, hiszen ilyenkor nagyon sebezhető. A szeme fölött bőr van, és a fülkagylói is megszűntek létezni, hogy jobban tudjon a föld alatt mozogni. Bár nincsenek olyan erős karmai, mint a vakonnak, azért egész gyorsan beássa magát, méghozzá a fejével. Mivel nem a lábaival ás, mint a vakond, a 6-9 cm átmérőjű járatai nem oválisak, hanem kerek keresztmetszetűek és egyenes túrásláncok figyelhetők meg. A lagút rendszerében a járatokból élelemraktárak, fészkek és üledékgödrök nyílnak. Az állandó járatok fala kemény, mert a felesleges földet az orrával a falakba döngöli. Emiatt a járatok oldalában gyakran látható az orrának lenyomata. Növényevőként gyökereken, gumókon, hagymákon él. Nincsen farka, és nincsenek erőteljes ásólábai, mint a vakonnak, így a föld alatti járatait inkább a fejével túrja, a földet melső lábaival sodorja hátra. A felszín alatt kiépített járatrendszerben éli le az életét. Csak a belvíz, az emelkedő talajvíz, vagy a pillanatnyi elárasztás, illetve az aszálykor megkeményedő, túrásra alkalmatlanná váló talaj kényszerítheti felszínre, egyébként magától nem jön fel. Megfigyelték még, hogy a fészekkamra bélelésére a felszínen is gyűjthet szárazfüvet, de leginkább ezt is a gyökereknél fogva húzza le. Számára minden felszínen töltött pillanat életveszélyes a ragadozók miatt. Szeme gombos tűfelnyi, csökevényes és vékony bőrfedi, éppen csak arra alkalmas, hogy a fényt érzékelje, ha a felszínre tör. Bioritmusa ennek ellenére is a nappalok és éjszakák változásához igazodik. Az alagút tovább túrásánál időnként megtorpan, és fejét a járat tetejéhez ütögeti. A visszaverődő rezgés hullámokból érzékeli, ha akadály, kövek vagy élelemgyanús tárgyak vannak a földben. A kopogtatással nem csak tájékozódik, de kommunikál is a közeli egyedekkel. 15-24 cm hosszúságú rágcsáló, 25-35 dekagrammot nyom összesen. Januártól márciusig tart a párzási időszak. A vemhesség kb. 28 nap, a nőstények rendszerint évente egyszer ellenek. A kölykök száma 1-6, de leggyakrabban 2 vagy 4, akik többnyire április közepéig már a világra jönnek. Önállóvá válásukkor az anyaállat leválasztja a járatrendszer egy kis részét, ahonnan kiindulva elkezdhetik építeni saját járataikat. Ha a talaj keménysége miatt éppen akkor erre nincs lehetőség, a fiatal állatok a felszínen vándorolva keresnek új élőhelyet. Magányosan élnek. Ha 2 példány a föld alatt összeverekszik, a vesztes a felszínre menekül. A nyugati földi kutya fajcsoporthoz tartozik, és bár életmódja hasonló, a kromoszómorszáma eltér, genetikailag izolált biológiai fajnak tekinthető. Az 1970-es években fedezték fel szerb kutatók az újvidéki populációból származó példányok kromoszóma vizsgálatával. Nagyjából 800 egyed létezik összesen. Súlyosan veszélyeztetett faj. A Duna jobb partján, a Tarcal-hegységben és a Duna-Tisza közelterületén fordul elő. Albert Irsán az élőhelyét beépítik, a házak között él. Ez a faj korábban ismert legészakibb előfordulási helye, de most a Monori erdő közelében található Bogárzó rétre próbálják visszatelepíteni. Baján 2013-ban fedezték fel, miután előkerült egy régi, földi kutyát ábrázoló fénykép, és a város határában felkutatták az egykori katonai lőtér homoki gyeppel borított területén fennmaradt állományt. 2016-ban 320-ra becsülték az itteni egyedszámot. Töredékpopulációban 100-150 példány él még Kelebia, Ásott-halom térségében. Az Újvidéken a Tarcal-hegység északkeleti, hegylábi területein él még 100-nál kevesebb példány. A Kárpát-medencében 4 faj honos: az erdélyi földi kutya, a magyar földi kutya, a délvidéki földi kutya és a szerémségi földi kutya.